Elérkezett az RCM Kupa 2015-ös évadjának első szezonnyitó hétvégéje, ahol is a Hungaroringen 17 pilóta 7 csapat színeiben mérette meg magát. Tim Gábor már az időmérő edzésen robbantott, kiharcolta magának a pole-pozíciót, és bár a mezőny nem tudta őt befogni, izgalmaktól közel sem volt mentes az első verseny. Csapat megbeszélés volt, hogy hármunk közül a Kis Marti, a Kis Tosi és én közül, aki a leggyorsabb, az menjen elől. Úgy gondolom, hogy az előző évhez képest így sokat fejlődtem, és így maradt tovább, akkor szeretnék még ugye előrébb lépkedni. Kicsit többet éreztem magamba, de a Somogyi Márka annyit fejlődött és olyan nyomást gyakorolt rám valamikor, talán a harmadik-negyedik körbe tudtam elmenni mellette. A Kis Marti Gáborral sikerült egy nagyon-nagyon nagyot harcolnom. Nagyon ügyes volt, végig egy úriember volt, nem tartott föl, nem szurkált be csúnyán, és nagyon-nagyon élveztem az egész napot. Sokáig autóztam a holland srác mögött, majd az utolsó figyelmeztetés táblát Box utcának nézte, ezért kijött a Box utcába, hogy elé tudtam kerülni, aztán már nem jött vissza. A remekül rajtoló Tim Gábor győzelmével zárult az RCM Kupa első idei versenye, ahol sorban követte őt a frissen alapított George Racing Team színeiben rajthoz álló Nagy Dániel, illetve a már évek óta kiemelkedő teljesítményt produkáló Tasi Attila. A hölgyek versenyében György Anett lett a legjobb, ő az összesítettben a 9. helyet szerezte meg. Az edzéseken gondunk volt az autóval, pattogott folyamatosan, nem tudtam egy rendes kanyart megcsinálni, mert egyszerűen lepattogtam az ívről. Úgy döntöttünk, hogy az időmérő előtt egy teljes új beállítást alkalmazunk, mind a futóműben, mind a gátlóbeállításban, mindenhol. Vártam rá, hogy esetleg elmelegíti a gumikat, hibázik, de nem tette meg, sőt a gumink is egyszerre kezdett el úgy, ahogy melegedni, én úgy éreztem, hogy egyszerre kezdtünk lassulni. Végig lökháríton mentünk, végig egymást követtük, és nagyon fair csata. Volt egy-két kisebb lehetőségem, de többnyire szépen zárt az íveket a Gábor, úgyhogy ez a második hely. Elégedettek vagyunk vele. A rajtot egész jól kaptam el, csak utána a harmadik kanyarban megelőztem a Nagy Norbit, és akkor már Gabiék egy picit el voltak menve, és mögöttem volt a Mika, akivel folyamatosan kellett harcolnom. Bízom benne, hogy a srácok azok megnézik az autót, és amit lehet kicsavarunk belőle, úgyhogy meglátjuk, hogy mi lesz holnap. A tavalyi évhez képest változás, hogy a megszűnő Gentleman kategória helyét a Ladies veszi át, de számos egyéb újítás történt a megjelenést illetően is. Készítettünk, illetve építettünk egy ilyen catering sátrat egy busszal, és ez minden versenyhelyszínre elkísér minket, és a kupa résztvevőinek ez a szolgáltatás jár. Reggeli, ebéd, vacsora és mindenféle briefingeket meg tudunk itt tartani. Az RCM-nek van ugye 2 sátra, a szerviz és ahol le lehet ülni, pihenni, illetve minden csapat fölvette azt az elképzelésünket és azt a rendszert, hogy sátorban, padlóval és minden egyébbel dolgoznak. Van egy sátor, ahol a gumizás folyik, tehát a Hankook is egy komplett gumiszerelő műhellyel érkezik egy sátorral és egy gyönyörű kamionnal. Én úgy gondolom, hogy így be tudunk integrálódni bármilyen komoly nemzetközi sorozatba. Ahogy másoknak, úgy a Hankook számára is nagyon fontos, hogy a versenypályákon is megmutathassa gumiabroncsainak magas szintű technológiáját. Ez talán egyike a legjobb marketing eszközöknek, hogy a brandet a világ minden táján prémium márkaként tartsák számon. Kiemelt jelentőségű az európai piac, ezért van ott a Hankook ugyanúgy a DTM-ben, mint az RCM kupában. Van egy csapatunk, a V3 Racing, aki kiírt egy szimulátor tehetségkutató versenyt az év elején, és gyakorlatilag egész télen azzal foglalkozott, hogy találjon 2 tehetséges pilótát 2 autóba, és őket indítja egész évben. Ha ügyesek vagyunk, akkor egy pár év alatt ki fogunk termelni, vagy ki fogunk nevelni még 1-2 olyan
Mihály szintű pilótát a szimulátor világából, vagy akár a gokárt világából, akik érdemesek arra, hogy nemzetközi sorozatokban elinduljanak. Báldi Gergő vagyok, 19 éves. Boldis Bence vagyok, 17 éves és a P3 Racing versenyzője. 2009 óta gokártozom egy országos amatőr bajnokságban, és már kacsingattam kifele a nagyobb versenyzés felé. Én 2008-ban kezdtem el szimulátorozni, és akkor még teljesen szórakozásnak fogtam fel az egészet. Aztán amikor láttam, hogy többen is szimulátorból, valós versenyautóba ültek, akkor én is próbáltam keresni a lehetőséget, hogy én is kipróbálhassam magam a valós versenypályákon is. Az RCM kupát egy nagyon jó belépő kategóriának tartom. Egy rendkívül jó nyitó sorozatnak, ám de nagyon nehéz sorozatnak gondolom. Én azt tanácsolom azoknak, akik hasonló utat szeretnének bejárni, hogy mindenképpen kezdjenek el szimulátorozni. Kezdjenek el gokártozni, és keressék az ilyen szuper tehetségkutatókat. 12 év a korhatár. Az első körben tudni kell azt, hogy Nyugat-Európában 16 év a korhatár. Tehát Magyarország ebben a dologban egyedülálló és élen jár. Ez köszönhető a gyorsasági szakáknak, illetve az Autosport Szövetségnek, hogy egy ilyen rendszert kidolgozott. És ezért vannak például külföldi pilótáink is, akik a korhatár alatt vannak, 14, illetve 15 évesek. A zónaországokból egyértelműen, de minden más országból is lehet jönni versenyezni hozzánk, és az, hogy eljutunk Rijekába, eljutunk Brnoba, idén egyébként ez is újításnak számít, hogy ezen a két versenypályán megjelenünk. Már a horvátok jelezték, hogy lehet, hogy lesz egy pilótájuk, akit szeretnének beültetni. A cseheknél az Autosport múltja óriási, tehát úgy gondolom, hogy megjelenünk különböző országokban, ez mindig minden szempontból egy óriási reklám a kupának. 7 verseny hétvégén, 5 versenypályán, 4 országban, 20 pilótával veszünk részt, úgy gondolom, hogy ez büszkeség mindenki számára. A vasárnapi második futamfordított rajtsorrendjében Benyó Máté indulhatott az első helyről. Az élmenőknek ezúttal az előrejutást kellett megtervezniük. Forrai Gábor egy szerencsétlen technikai probléma miatt nem fejezhette be versenyét. Egyszer csak az egyes kanyarba beesett a fékpedálom, hát elment a hátsó fék sajnos, ez nem először fordul elő. Félreálltam a bírói posztra, elkezdtek nagyon szaladgálni körülöttem a tűzoltók. Mondtam nekik, hogy hát csak folyik a fékolaj, és azért füstöl, de mondták, hogy lángol is. Úgyhogy ilyen még nem volt eddig. Túl vagyok egy remek versenyen, bár a harmadik kanyarban ütköztem és lementem a pályáról, de végül megelőztem 3 pilótát, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Ez egy tanuló hétvége volt számunkra, de úgy gondolom, hogy elsőre nem rossz egy 7. és egy 8. hely ebbe a mezőnybe. Hihetetlen kemény a mezőny, úgyhogy föl kell kötnünk a gatyát a többi verseny. A sokáig vezető Nagy Dánieltől végül Tim Gábor vette el az utolsó percekben a dobogó legfelső fokát. Kettejük küzdelmét kihasználva pedig Tasi Attila a második helyet harcolta ki magának. A fiatal holland Mika Morin másodjára végzett a 4. helyen, míg György Anett ismételten a hölgyek kategóriájának legjobbja lett. Összesítésben Tim vezet dupla győzelemmel, mögötte holtversenyben Nagy és Tasi áll. Nagyon nehéz futam volt, nagyon gyorsak voltak a srácok. Volt, hogy ki is szakadtam szélárnyékból, aztán mindig visszajöttem, utána megint kiszakadtam, megint visszajöttem. Maximálisan elégedett vagyok, mivel ugye most én a 6. helyen rajtoltam. Sikerült egy jó rajtot fognom, és már a második kanyarban, már második helyen fordultam. Ott 1-2 kör eltelt a Máté mögött, mire meg tudtam előzni. Gabi utolért, 1-es kanyarba körbe tudott autózni, 2-es kanyarba egymás mellett fordultunk, ott megelőzött engem, utána pedig az utolsó körben volt egy kérdéses eset, ami utána másfél órát ültünk fönt a versenyigazgatóságnál. A vége az lett a döntésnek, hogy nem történt szándékos szabálytalanság. Megmondom őszintén, hogy ezt nem gondoltuk, hogy mind az időmérőt, mind a warm-upot, mind a 2 futamot meg tudjuk nyerni. Óriási köszönetet a csapattagoknak, a szerelőknek, a támogatóinknak, hogy összerakták így az autót, így ezt a hétvégét. Egy erős kezdéssel jelezte Tim Gábor, komolyan gondolja a bajnoki cím megvédését, a szezon azonban még korán sem dőlt el.
A mezőny június közepén a horvátországi Rijekába utazik, hogy folytatódjanak a kiélezett küzdelmek. Heading deep down, we're sliding without noticing our own decline. Heading deep down, we're hanging on to